olajág az utolsó suták csengével, és akkor kezdődhet a verseny. Start, elindult az 1600 méteres verseny, itt a Kincsen Parkban a favorit Leona Profi nem indult igazán jó, Crescensin vállalja magára a vezetést, illetve álomhercegnő Bakos Gáborral. Mögöttük látom Zanyatta színeit 9-essel, ott a narancssárgújas dresszet kell figyelni, mögötte pedig olajág és egy nagyon masszív középmezőny, a mezőny végén Mon Ami, illetve a favorit Leona Profi színeit látom, de nagyon sok van még hátra, mint egy jó 1400 méter a versenyből. Összességében jól együtt galopozik az egész mezőny, Crescensin a továbbra is vezetés diktálja tempót, mögött azonban nagyon-nagyon együtt az egész mezőny, Mon Ami kezd lemaradni, még Leona Profi megkezdi az árkózást. Még mint egy jó 1100 méter van hátra a versenyből, és nagyon nyílt a futam, a túlsó oldal végén járnak a terivérek, és Crescensin a mellé Wood Viro Dancing jöhet föl, Wood Viro Dancing, illetve olajág színeit látom, de remek pozíciót talált magának, ott kívül Galagonya. Galagonya kívül fog fordulni, ennek ellenére ott van a vezető lovak mellett, a verseny pedig Crescensin vezeti Fülöp Adriennel. A lovak már a kanyarban vannak, Galagonya könnyen kézből sétál, de kívül fordul, ennek ellenére átveti majd a vezetést. A kanyar közepén már Galagonyát látom elő, Galagonya és Crescensin, ez az első két ló sorrendje, közöttük pedig ott van olajág suták csengével. Jönnek a lovak most már a befutó egyenes rész, Zanyattát Nagy Tamással, ott van nagyon szoros harmadik helyen. Továbbra is elég nyíltnak tűnik a verseny, Crescensin a Fülöp Adriennel továbbra is nagyon-nagyon magabiztos. Benne a falon azonban Zanyattyának lesz útja. Nagy Tamás Zanyattyát, hogyha van hely, be tudja rakni oda a résbe, kívül pedig olajág jön jól. Három ló szinte teljesen együtt, amikor jön az utolsó 150 méter, Crescensin óriásit védekezik. Crescensin vagy olajág, Zanyatta nagyon szoros harmadik helyen, olajág az utolsó 100 méteren talán tud gyorsítani, Crescensin pedig kivétheti ezt a támadást, remek küzdelem, és Crescensin szinte végigvezetve meg fogja nyerni a nap első futamát. Látványos verseny is, mondjuk, hogy meglepetés, mert Crescensinára nem nagyon gondoltunk, őszintén szóval nem nagyon lehetett gondolni. Hát négyszer futott tavaly, gyakorlatilag egyszer volt utolsó, de a másik három alkalommal is a hetedik helyen zárt, tehát nagyon-nagyon messze volt mindegyik alkalommal, ami azért mellette szól, hogy ugye handicapbe került Crescensin, méghozzá a leggyengébb handicapbe, és az utolsó formája alapján ugye papíron nem volt már veszve, de hát ezzel együtt azért ez egy meglepő siker, és hát Fülöp Adria nagyszerűen megoldotta a feladatot. Suták Cseng azért jóval rutinosabb nála, de nem tudta megverni. És ostoros lovas, te felejtsd. Figyelem, befutási sorrend, célfotó az első helyre, harmadik a 9-es. Nem, célfotó az első helyre, harmadik a 9-es. Zanyetta harmadik helyezése is csak emelni fogja a hárazse futóosztalékot. Remek küzdelmet láthattunk, és Fülöp Adriennek voltak már szép lovaglásai tavaly, és hát ami miatt még mondhatjuk azt, hogy meglepetés, mert tavaly nagyon gyenge évet zárt Molnár Orsi, a kisistálója, talán még versenyt sem tudtak nyerni, ennek ellenére töretlen lendülettel és bizalommal vágtak neki az idei évnek, és hát Molnár Orsolyának a hite, én azt hiszem, hogy ebben a futamban is látszódott, Crescensin első handicapjében szép győzelmet. Figyelem, az első futam nem hivatalos befutási sorrendje, 7-es, 3-as, 9-es,